Beszél nekünk majd. Még egy nótát. Shh, shut the fuck up. Another song, please. Bocs, én vagyok. Tuki. Tiéd a kék? Another song. Tiéd a kék? Fucking hell. Song. Én nem akarom a kéket. Tiéd vagy visszadobjon, vagy mi a faszom? Na. Tiéd a kék? Igen. Figyelős, hogy még egy nótát elbeszélni, vagy mi biztos, hogy nekünk? jobban esne, mint hogyha nem a tiéd van. Nincs még egy nóta, vagy mi a faszom van? Bunkó vagyok, vagy jó pofa? Nem tudom, de még egy nótát. Még egy nótát. Még egy nótát. Adjál ide. Adjál. Mindig van egy viszet. És mindig ott vagyok. Egy darab De. szívemből. Mindig szakadok között. Mindig valamit hiszek. Mindig valamit hiszek. És mindig ott vagyok, egy darabot a szívemből. Meddig mérhetek régén is, ezt már maga sem tudom. Hát mondj már valamit, és amit mondok, elhiszem. Hogy mondja el az egész nótát? Mondd. Én vagyok a munkó. Ez a bullshit. Mindig szomszédok között. Ilyen szomszédok között? Valami hiszek. Mindig valamit hiszek. És mindig ott vagyok. Csak köszön. Ott a szívem. Szerinted 5 alkalom után? Pali. Szerinted... Meddig élhetek még én is. Pali. Ezt meg magam sem tudom. Pali. Szerinted 5 alkalom után Hát ki a mondja faszom? valamit. Pali. Nem tudom, hogy mi a szövege. Timi. De magyar termékkel ne dobálózzál. Nem kell. Én vagyok a